Na, mit szólnál, ha azt mondanám, hogy a magyar nyelv, ami sokszor olyan bonyolultnak tűnik, valójában egy pofon egyszerű kódra épül? Ebben az anyagban pont ezt a kódot fogjuk most együtt feltörni. Ismerős az az érzés, amikor úgy érzed, hogy a magyar szavak tanulása egy véget nem érő küzdelem, hogy csak magolsz és magolsz, de sosem érsz a végére? Na, ha igen, akkor most figyelj, mert mutatok valamit. Mi lenne, ha a magolás helyett egy logikus rendszert adnék a kezedbe, ami több száz szóhoz adja meg a kulcsot? A helyzet az, hogy a felszín alatt egy hihetetlenül logikus és merem mondani gyönyörű rendszer rejtőzik. Úgy is gondolhatunk rá, mint a nyelv DNS-ére. És ezek a szótövek. Oké, de mi is az a szótő? Képzeld el, mint egy szónak a legbelső magját, a szívelelkét. Ez az a pici építőkocka, ami a jelentést hordozza. És tudod, mi a legelképesztőbb? Hogy ez általában csak 2-3 betű, nem több. Igen, ez a hasonlat itt tökéletesen leírja a lényeget. Gondolj csak bele, egyetlen apró gyökér, és bum, kinő belőle egy egész szócsalád. Hogy ez mennyire logikus, arra nézzünk is egy konkrét példát. Na, készen állsz a gyakorlatra? Vegyük az egyik legismertebb magyar szógyökeret, a tant, és nézzük meg, milyen csodák nőnek ki belőle. Szóval a kiinduló pontunk a tanszótő. Bármi, ami ebből a gyökérből fakad, az valahogy a tudás megszerzésével, vagy éppen az átadásával lesz kapcsolatos. Egyszerű, igaz? És itt láthatod a magyar nyelv lenyűgöző, szinte már matematikai logikáját működés közben. Fogjuk az alapgyökeret, a tant, hozzáteszünk egy minuszul képzőt, és már is megkapjuk a tanul igét, vagyis a tudás befogadását. De ha az mínusz-ít képzőt használjuk, az már a tamít, a tudás átadása. És nézd, ugyanabból a gyökérből jön létre a személy, aki csinálja, a tanár, és az eszköz is, amivel csinálja, a tankönyv. Látod, milyen egyszerű és következetes? Hát nem zseniális? És persze ez még nem minden. Ugyanez a tan-gyökér adja az alapot a tanuló, a tanítvány, a tanterem vagy épp a tanulmány szavaknak is. Egyetlen egy gyökér ismeretével egy egész fogalmi hálót megértesz. Na, ez a hatékonyság. Rendben, lépjünk egyet tovább. És nézzük meg, miért is annyira különleges és mondhatni forradalmi ez a fajta logika egy nyelvtanuló számára. Ez a dia mindent elmond. A magyarban a tanár és a tanuló szavakban ott virít a közös tangyökér. Azonnal látod a kapcsolatot. Ezzel szemben, mondjuk az angolban, a teacher és a student között semmilyen látható logikai kapocs nincsen. Két teljesen külön szót kell bemagolnod. És pontosan ez a lényeg. Abban a pillanatban, hogy felismered a szótövet egy ismeretlen szóban, már van egy nagyon-nagyon erős tipped a jelentésre. Ez a tudás pedig a passzív magolás helyett aktív dekódolásra, igazi logikai játékra tanít. De ez a tudás nem csak a szavak megértéséről szól, hanem arról is, hogy alkotói szabadságot ad. Most jön az a rész, ahol te magad is szófaragóvá válhatsz. Tudod, a magyar nyelvben a szófaragó az, aki kreatívan bánik a szavakkal, aki játszik velük. Ha megérted ezt a belső, gyökerekre épülő rendszert, nem csak tanulod a nyelvet, hanem elkezded érezni a lüktetését, a belső ritmusát is. Na, most pedig te jössz. Gondolkozz egy picit, a tan-gyökérből kiindulva milyen új, akár vicces vagy játékos szót tudnál alkotni. Engedd szabadjára a fantáziádat, legyél te is szófaragó. És mielőtt megijednél, hogy több ezer ilyen gyökeret kellene bemagolni, van egy nagyon jó hírem. A magyar nyelvben van körülbelül 50-100 igazán alapvető, központi szótő. Ennyi. És ez az igazi szupererő. Ha ismered ezt a maroknyi 50-100 alapvető gyökeret, az ajtót nyit neked nem 100, hanem több ezer szó felismeréséhez. Ez pedig óriási önbizalmat ad, és teljesen átformálja a nyelvtanulásról alkotott képedet.
Szóval gondolj erre legközelebb, amikor magyarul tanulsz. Ha egyetlen gyökér egy kulcs, ami egy egész szócsaládot nyit ki, vajon hány ajtót fogsz feltárni te magad? A kaland igazából csak most kezdődik.